itt volt, amit most levideóztam videókat, azok már az utolsó epizódok voltak. Szóval Ruszlán, nézzük meg, hogy kik voltak a szereplők ebbe a filmekbe. Először te mutasd be a szereplőidet. Hát ez olyan, mondjuk, hogy legyen a neve, hogy nem tudom. Na, itt van. Srácok, itt van az első bemutatló. Ott áthatjátok itt a fejem is. Szóval, ugye úgy hívják a nevét, hogy nem tudom. Leszállam! Következő. Ezt töltem meg. Sok, ezt az a utolsó epizód, de srácok, ez meghatta ebben az epizód. Igen, én öltem meg. És srácok, itt van, hogy látjátok olyan, mint egy hó. Dugujép. Következő. Következő. Na, szóval, Ennek nem ez volt a keze, Márko? Miért nem? Karom. Mi? Hát az a karba, csak. De volt csuklója is? Csuklója, igen. A neve? hát a neve, mi is volt? Tyler. Igen, Tyler. Van nála egy nagy ceruza. Biztos azt csinálta egyik hétköznap, amikor úgy járkozta. Hát biztos ott van, hogy kell. Na, Ruszlán következő. Ezek is ördögfiókok. Na, következő. Ezzel ott a bazacskóban. Következő. A kis csukló. Amúgy, várjatok, srácok. Ez is egy fő karakter. Várjatok, mert Belerakja? szóval feje. A neve Vampiro. Igen, vampír van. Ezeket már átnéztem. Még van Az egy robot, amit Igen. sosem használtál. De nem tudom, miért tetted bele. nem tudom, csak elfelejtettem ezt használni. Majd csinálj. Amúgy, ha nem használtál másik karaktereket, akkor azt majd a következő filmre használjuk. Jó? Én most mindent használtam, szóval... Ez mi? Boba Fett. Így srác. Jó, van nincs először Még van bár, csak még ez a utolsó, de itt a fő utolsó, ezt egy picit használtam, de nem úgy. Hát azért nem annyira fontos. Szóval, tedd fel a kezedet!